Ábrányi Emil, él a magyar. Vessétek bár sötétre a jövőt, mondjátok, hogy már torkunkon a kés. Beszéljetek közelgő hosszú gyászról, mély süllyedésről, biztos pusztulásról, de engem nem ejt meg a gyáva csüggedés, mert szentül hiszem, akármit mondjatok, hogy él a magyar, nem vészel, és örökké élni fog. Többet kiküzdött, kiszenvedett, hiszen vértenger, temető a múlt. Vetettek rá halálos szolgaságot, írtották szörnyen, ám de a levágott törzsek helyén egy új, még szebb erdő virult. Ezért hiszem, akármit mondjatok, hogy a magyar nem vészel, és élni fog. Ki saját pártos dühét kiálta, annak nem árthat többé idegen. Hányszor harsogták kárörvendve vége, de csak arra szolgált minden veresége, hogy még kitartóbb, még nagyobb legyen. Ezért hiszem, akármit mondjatok, hogy a magyar nem vész el, és élni fog. Szükség van arra nemzeten, hogy élj, bár hibát sok, s bűneit sorja oly nagy, ám de van egy erényed, mely fényt vet reád, melyért az Isten is mindent megbocsát, hogy a szabadság leghűbb védője vagy. Ezért hiszen, akármit mondjatok, a magyar nem vészel, és élni fog. És hogyha minden nemzet fásultan lemond, a szent rajongás mindenütt kiég, s a büszke jognak minden vára megdől, a te szabadság szerető szívettől Európa új lángra gyúlhat még. Ezért hiszem, akármit mondjatok, hogy a magyar örökké élni fog. Bízom, s hiszek, még Isten lesz felettünk, ki trónusán bírói székek ül, s hogyha minden búra bajra válik, a romok közt is hirdetem halálig, erős nagy hittel, rendületlenül, legyen a sorsunk bármi mostoha. Él a magyar, nem veszhet el soha.